Noskolatön esik az eső, ja Istenem, nem lesz jó idő. Elsárosodik a tapánkám, megvár érte az édesanyám. Elsárosodik a tapánkám, megvár érte az édesanyám. Erre nincsen sor, az ajtómon semmiféle zár, az ajtómon fából a kilincs, az ágyomban még szárdeszka sincs. Deszka vonas, akkor szalma nincs, szalma vona, de lepedő nincs. Lepedő vonas, akkor fokróc nincs, így hát nékem szép szeretőm sincs. Volt szeretőm, volt még 3 is, szőke, barna, nagyon csinos is. Mind a 3 szeretőt talált, ja Istenem, hogy éljek tovább. Mind a 3 szeretőt talált, ja Istenem, hogy éljek tovább. És itt fent a havasok tetején telnek, legelnek. És éppen mutatom, hogy rengeteg vörös áfonya van. Ami majd ősszel érik be. Az érdekes, ugye nem is nő magasabbra. Nem. A tehén azt nem legeli. De látod, kezd virágzani, tényleg. Itt lehet látni, nézzétek. Itt vannak a kis bogyók. Ebből lesz a vörös áfonya. Mi van itt, amikor nagy eső van, hallod? Valamelyik nap lemostam a kocsit, mi? Mert azt is néztem, hogy mondom, olyan szép hely, de hát ez szép helynek szép hely, csak ide jönni, hallod? És van, nézd, ott balról is fenn volt Kaliba, itt is. Itt pedig jönni lehet. Ja. Nézd, ez is meg van csinálva.
Fedezd fel te is Hunyad megyét, Erdély kapuját. Hunyad megye olyan, mint az Alpok, csak közelebb, természetesebb, vadabb és nyugodtabb. Ez itt Erdély valódi arca, ahol még nem tömegturizmus vár, hanem felfedezésre váró csodák. Sokan úgy gondolják, hogy Erdély egyenlő Székelyfölddel, pedig Erdély sokkal közelebb kezdődik. Budapesttől, Szegedtől vagy Debrecenből mindössze fél napú autózás, és már a Retyezát vagy a Páring hegység hegyeinek vadregényes világában lehet. Nem kell 10 órát utazni, mint Székelyföldre. Hunyad megye sokkal közelebb van, mint gondolnád, így akár egy hosszú hétvégére is ideális cél. Iratkozz fel ide a YouTube csatornámra, és fedezd fel velem Erdély kapuját, hegyeket, várakat, tavakat és titkos szurdokokat mindössze fél napnyira Magyarországtól.